Ez mi ez a hang? Én is azon izéltem, letjött valaki. Biztos. Menjünk szerintem. Ahol bejöttünk. Ja nem, a másik oldalt. Ez nem, ez valami in-game lesz, most is hallom. Oké. Az izé alatt kell átmenni, mert túl oda alatt van a hajtónk. Azt a kurva, de Mi megijedtem, az? bazd meg. Miért? Hát nem láttad a csávót? Hát itt volt, de lehet, hogy nem lőtt volna. Na mindegy most már. Hát bassza meg. Who can say